A Gárdonyi Géza Ciszterci Gimnázium szakközépiskola és kollégium Eger legrégebbi és legnagyobb középiskolája. Nappali tagozaton gimnáziumi és pedagógiai szakközépiskolai képzés folyik. A 4 évfolyamos gimnáziumban emelt szintű nyelvi képzés, biológia, informatika és humántagozatos képzésben részesülhetnek a tanulók. Elkezdhetjük a kicsikkel, a kis gimnáziumosokkal, akik 8 évig koptatják itt az iskolapadjait már 5-es koruktól, illetve vannak az emelt angolosok, ők ugye egy 0. évvel kibővítve az angolt nagyobb óraszámban tanulják, illetve vannak a sima gimnáziumi tanulók, ugye ők 4 évig vehetnek részt a képzésben, illetve vannak a kéttannyelvűsök, ugye, akik angol és magyar tanítási nyelvű képzésben vesznek részt, illetve vannak még a pedagógiai szakon, akik ugye az a pedagógia alap tantárgyait tanulhatják meg itt az iskolában. Te hogy értékeled az oktatás színvonalát itt a Gárdonyiban? Milyen? Szerintem nagyon jó a színvonala, mert azt érzem, hogy innen bárhová tovább mehetnék, és milyen szakon megállhatnám itt a helyem, innen kikerülve a helyemet. Én emlékszem az első kémia órán való felelésemen is, már egy igen komoly kísérletet csináltam meg, és ezek egyre fokozódtak ezek, tehát még komolyabb, még veszélyesebb kísérleteket lehetett végrehajtani, és ezek nagyon érdekesek voltak és nagyon izgalmasak, mindannyian szerettük nézni őket. Az, hogy ti esetleg önmagatok kipróbálhatjátok, hogy gondolod, mennyire segít ez abban, hogy még könnyebben megtanuljátok az adott tételt vagy feladatot? Szerintem nagyon sokat segít, nem csak azért, mert így könnyebben tanuljuk meg őket, hanem mert így nagyobb izgalommal, nagyobb lelkesedéssel is tanuljuk, és később, hogyha már valaki ezen a szakon indul el, akkor a felvételiken is hasznos, tehát ő sok hasznot meríthet ebből. A ciszterci tanítómunka hagyományát követve 2000 szeptemberétől beindult a 8 osztályos gimnáziumi képzés is. Miért pont ezt az iskolát választottad kisgimnáziumként? A szüleid javasolták, vagy esetleg te önállóan döntöttél úgy, hogy ide szeretnél jönni? Hát több okból is, elsősorban azért, mert hallottam, hogy nagyon jó tanárok vannak itt, és vallásos iskola, és ez nekem sokat számít, és hát én döntöttem így meg, hát igen, elsősorban én döntöttem így. Hogyha a kisgimnáziumot majd elvégzed, akkor gondolom lehet választani, hogy milyen szakirányon szeretnél majd tovább tanulni. Melyik szakirányt választod majd? Hát én a kéttannyelvűre szeretnék jelentkezni, mert nagyon szeretem az angolt. Fontos a tanulók testi nevelése, az egészséges életmódra való igény kialakítása. A tornaterem jelenleg felújítás alatt áll. Az új kétszintes épületet várhatóan idén augusztusban adják át, de az iskola mindig lehetőséget biztosít a diákoknak, hogy különböző ügyességi és tanulmányi versenyeken vehessenek részt. A leghíresebb verseny azt hiszem az OKTV, vagyis az Országos Középiskolai Tanulmányi Verseny. Minden tantárgyból minden évben indulnak tanulók az iskolánkból, és a szerencsésebbek tovább jutnak a második fordulóba is. De ezen kívül a fiatalabb korosztálynak is vannak történelemversenyek, matematika versenyek, sokan kömáloznak, ami az egyik legszínvonalasabb középiskolai matematikai verseny véleményem szerint. Földrajzversenyen, biológiai versenyen is részt veszünk, és a gárdonyisok általában előkelő eredményeket hoznak el onnan. Milyen olyan extra lehetőségek vannak itt az iskolában, amik mondjuk más átlagos iskolában nem találhatók meg? Ami szerintem különleges, hogy internet elérhetőség van a folyosón, körülbelül olyan 7 darab gép, így tehát, hogyha szünetben szeretnénk megnézni valamit, akkor nyugodtan tudunk internetezni, és ez szerintem igen nagy segítség a tanulmányainkban is. Te annak idején, amikor iskolát választottál, akkor miért gimnáziumot választottál, illetve miért pont ezt az iskolát? Én ugye 11 évesen kerültem ide, és azért választottam ezt, mert számomra nagy kihívás volt ez a kis gimnázium, és azt hiszem sokkal nagyobb műveltséget szerezhettünk így, mintha mondjuk egy általános gimnázium keretei között tanultunk volna. A tanárok mindannyian felkészültek, amit tudnak, segítenek és megadnak nekünk, és azt hiszem nyitva áll előttünk az összes egyetem kapuja, természetesen, hogyha mi is úgy állunk hozzá a munkához, ahogy kell. Az intézményben bevezették a hit- és erkölcstan tanítását, amelyből érettségi vizsgát is tehetnek a tanulók.
emellett lelkinapokon is részt vehetnek. A legalapvetőbb dolog az az, hogy mindenkinek dicsértessék a Jézus Krisztust kell köszönnie a tanárának, és erre a válasz mindörökké ámen. Imádkozni szoktunk a tanítás kezdetén, tehát az első óra előtt és az utolsó óra végén, akkor minden hónapban részt vesznek az osztályok egy osztálymisén az iskola templomában. Szokott lenni lelkinap, ez karácsonykor és húsvét előtt, hogy egy kicsit felkészüljünk a vallási ünnepre, és mindenki lélekben ráhangolódjon. És hát keddenként szokott lenni az iskola rádióban egy rövid 5-10 perces meditációs műsor, ami ugyancsak egy kis lelki elmélyülést jelent, és példamutatást, útmutatást a mindennapjainkhoz. Hittanórán igazából igyekeznek megismertetni velünk nem csak a saját vallásunkat, más vallásokat is. Jártasak leszünk a Bibliában, annak felépítésében, hogyha valaki nem is feltétlen mindig olvassa, mert azért van ilyen, itt megismerkedhetünk vele, és más vallásokat is megismerünk. Úgy gondolom, hogy minden feltétel adott ahhoz, hogy sikeres érettségit tegyünk le, tehát innentől kezdve inkább csak rajtunk múlik, hogy ki mennyi energiát fektet ebbe bele. Én úgy gondolom, hogy igyekeznek maximálisan felkészíteni minket az érettségire. Nagy hangsúlyt helyez az iskola az idegen nyelvek tanítására. A jól felszerelt nyelvi labor is nagy segítséget nyújt a diákoknak. Ez a nyelvi labor sokkal hatékonyabbá teszi a nyelvtanulást azáltal, hogy különböző interaktív eszközöket alkalmaz. Legfőképpen a tanulók hallott szövegértését segíti, amit különböző magnós feladatokkal oldanak meg. Hány gép található itt a teremben? A diákok 16 gépen tudnak dolgozni, plusz egy tanári gép. Az iskolában a tanulók a jól felszerelt könyvtárban minden könyvet megtalálnak, ami a tanulásban segítségükre lehet. Azt hiszem, mindenkiről elmondhatjuk, hogy napi rendszerességgel látogatjuk a könyvtárat a különböző iskolai feladatok miatt. Megtalálható az összes kötelező olvasmány, mindenféle szótár, amely az itt tanult nyelvekhez szükséges, lexikonok, és a könyvtár egy kifejezetten jó atmoszférát ad ahhoz is, hogy versenyekre felkészüljünk, és általában, mint ahogy a legtöbb könyvtárban, csend van és nyugalom. A felújított, több mint 200 férőhelyes díszterem előadásoknak, vetítéseknek, iskolai rendezvényeknek ad helyet. Az intézmény házirendjét a katolikus keresztény értékrend alapján alakították ki.